Mokka-Habba stúdiójában Demcsák Zsuzsa és Josi barát. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek! Itt vagyunk, és itt van a Sós Csilla. Jó reggelt kívánunk! Jó reggelt! No, látom, itt készülnek a plakettek. Mi ez a... Beszéljen róla egy kicsit. Hát a Not Duett díjat készítettem el ólomüvegből. Azoknak, akik kiesnek? Így van, mindig hétfőn lesz átadva, aki pénteken kiesett, a Not Duett logóval ellátott díj. Igazából nagyon jó ötletnek találtam azt, hogy ólomüvegből megvalósíthatom ezt a logót, és örülök, hogy ilyen híres emberek fogják megkapni a munkámat. Itt van még a felkész állapotban, hagyjuk is Csillát dolgozni, megmutatom, hogy így néz ki készen a Nagy Duett emlékplakett. Szerintem zseniális. Sajnos én csak ilyen formában foghatom meg. Még arra sem vagyok érdemes, hogy kiessek a műsorból. De egyébként mindjárt visszatérünk és végignézzük a készülési fázisokat. Előtte azonban egy igazi olasz macsó, Gianni, ugyanis ma ünnepli 40. születésnapját. Őt fogjuk nem sokára köszönteni. Gianni, funky groove. Qui in città c'è tante inconvenienze, pochi amici ma molte conoscenze, e lo stress mi frega al mattino di andare a lavorare, mi alzo un'ora prima e scendo giù e vado al bar a fare colazione, un cappuccino ad una brioche, mi ridanno la ragione che avevo smarrito la notte prima, ballando funky groove con una ballerina funky groove. Szóval a születésnapi alkalmára lesz megcsinálva, de jótékonyság lesz, ez most még szervezzük. És azt szeretném, hogy tudod, hogy mindig nagyon sok ajándék kap az ember, nagyon sok üveg valami, üveg ez, üveg az, ez összegyűlik. Tudod, ismerik vagy azt, éppen akinek ajándékoznak. parfüm, vagy éppen csoki, vagy éppen bármi. Italokat, ja. És az igazság, hogy ez nagyon jó, és a szeretetet így mutatják meg a barátok, és jó lenne az, hogy nem kapnék semmit én idén, ezen a nagy bulin, amit majd fogok szervezni, és azt szeretném, hogy valami belépő legyen, de ez jótékonyságra menjen. Szóval innentől kezdve nem rólam szóljon arról, hogy a többiekről. Én innentől kezdve ezt fogom szervezni majd kisebb buli van természetesen. De számvetés készült? Most ugye jut eszembe. Én amikor 40 éves lettem, akkor azt... Titokban tartottam. De még mindig 26 vagy. Régen volt, már is felejtettem. Szóval... A múlt században valami. 1700 valamikor. Van egy kedves ismerős, az a fontos, hogy hol van a középpont. Hogy tudjuk, hogy hol van a közepe a dologoknak. Én azt szoktam mondani, hogy x éve, 55 éve tartózkodok ezen a földön, de nem tudom hány éves vagyok. Ja, azért van, de az X-et nem mond, mert az iskolában már tudja, hogy X-nek van egy value, van egy értéke, szóval én kezdve ezt hagyni kéne. Na de egyébként, amit a Josi elkezdett mondani, hogy tényleg az ember azért csinál egy számvetést, nem? Tehát azt mondja, hogy a 40 azért ez egy olyan határolaj egy férfi életében, amikor ideje lenne elkezdeni megkomolyodni, vagy családot alapítani, vagy valami ilyesmi. Ne huncuskodjál. Nem velem. Én szerettem volna mindig ezt, ebben sose voltam szerencsés egyelőre. Ez a jóisten valamilyen szinten mást adott egyelőre, és eddig, amit boldogság, mert ez is boldogság formája, de most biztos adni fog más. Én úgy gondolom, nagyon szeretni, innentől kezdve tudja, hogy miért van ez, és miért van így. Hát az a lényeg, hogy nyitott vagy, és akaszt tiszta szívből, abszolút, nem? abszolút. Akkor azt megtalálték. Abszolút. Megtalált? Hát persze. A 40 fölött már illik bölcsebbnek is lenni. Már ezzel a vérnek. Kaptam tegnap egy tortot, azt mondja, nem bontom ki, és volt benne. 4-0. Nem tudtam, hogy tegyem le, de érdekes egy száma 4. Szóval azért a közepének tűnik sokszor a dolgoknak. Igen, meg kéne komolyodni, meg kéne a család, meg sok más, de mondom, lesz mindennek ideje, mert úgy gondolom, hogy még 25 benne a lelkem, és mindig azt mondja, az ember addig nem érzi idősnek az, ameddig aktív. Utána, amikor rögtön az aktív, és ezt is beszéltünk most éppen taxiba,
az, hogy amikor az ember így abba hagyja magát, és vége van, és nem aktivizál magát, akkor érzi magának öregni. Én személy szerint, és biztos vagyok benne, nagyon sokan bánják, hogy te kiestél, viszont valamilyen úton, módon szeretnénk neked mégis valamilyen emléket adni arról, hogy benne voltál ebbe a műsorba, gyere velünk. Jövök vele. Végre kísérsz egyszer, gyere! Maradj ott hátul, légy szíves, Jossi, ne foglalkozz. Köszönöm. És hát fogad szeretettel, szerintem Csilla, te add át, légy szíves, mégiscsak a te műved. Csilla! Ciao, Csilla! Mert minden kieső, ugye, ahogy Csilla említette. Ne, ezt te hangsúlyoztad. Nem, minden szereplő. Utasokból lesznek az elsők, úgyhogy gratuláljuk! Köszönöm szépen. Nagyon köszönöm. Te kapod elsőként ezt a díjat, látod? Ez is fontos, igen. Nagyon-nagyon köszönöm. Nagyon szívesen. Nagyon. Hát egy igazi emlék lesz. Mit mondjak? 40 plusz száfa az majd utána. Itt van velünk a stúdióban Sós Csilla, aki gyönyörű szép műveket készít. Itt van a kezemben az is, amit Gianninak például átadtunk már. Ó, ez a nagy duett kiesőjének jár mostantól kezdve, majd Csilla munkáit is hazavihetik, mint egy emlékül, azért, hogy szerepeltek a műsorban. De Csilla, beszéljünk egy picit a technikáról, amit most egész közelről láthatunk, hogy hogyan történik ennek a készítése. Elsősorban megtervezzük a munkát. Ugye itt adott esetben a nagy duett logóját terveztem meg, majd ezt logó alapján így dolgoztunk. Van, sablonként kivágtuk, tehát a sablon az ugye szétnyírjuk a papírt, és akkor megvan a sablonunk, és ezeket a kis sablon darabokat rárakom a színes üveg tábláimra, így, és ezeket körbevágom üvegvágó segítségével. És akkor ebből meg, igen, mert összeállnak akkor a pici darabkák, és akkor a pici darabkákat pedig most éppen egymáshoz forrasztja, tehát az a fázis történik. Igen, ez egy Tiffany technikával készült kis logó lesz. Ugye Tiffany technikáról annyit kell tudni, hogy Louis Comfort Tiffany nevéhez fűződik, és ő találta fel ezt a rézfóliás technikát. Itt látható, ez egy elvékonyított réz lapocska, aminek az egyik fele ragad, és egyforma fólia vastagsággal rá kell ragasztani az üvegre, és egymáshoz forrasztani az üvegdarabokat. Ezek ilyen pici, aprólékos munkák, de így dolgozik akkor is, amikor a nagyobb munkáit csinálja? Tehát ön templomokban is dolgozik? Így van, templomablaküvegeket is készítek, és ezeket ólomsímbe teszem, ezeket egy H-profilba bele kell úgymond összekalapálni egymáshoz, és utána forrasztani. Melyik volt ezek közül a legnagyobb munkája? Hát egy nagy munkám készült el most augusztusban, vagy hát tavaly augusztusban. Győrasszonyfa község templomablaküvegét készítettem én, ami 11 üvegablakot készítettem oda, és a 7 szentséget ábrázolja. Az gyönyörű munka lehetett, és biztosan nagy kihívás is, de egyébként hogy vannak más fajta dolgok, ezeket is hadd mutassuk meg. Ezek tűzománc. Igen, tűzománc. Ott is vannak, tehát tűzománccal is foglalkozik. Igen, tűzománc képeket is festek. Tűzománcról annyit kell tudni, hogy szintén kapcsolódik az üveghez, mert ugye az is üveg, csak kemencébe van kiégetve, és míg ez üveglapok egymáshoz forrasztva, az pedig rézlemezen történik, és a rézlemezre van rárakva a festék, az üvegpor, és ez van kemencébe kiégetve. Igen, ezt talán még én is csináltam ilyet, hát nyilván nem ilyen mértékben, de hát egyébként mennyi idő például ezeknek a tűzománcos képeknek a Hát ugye ez függ a mintától nagyban, készítek címereket, készítek különböző modern stílusú festett tűzzománcokat. Én nagyon szeretem a rekeszzománcot is, tehát ugye a rekeszzománc az azt jelenti, amikor dróttal van kihajtogatva a kontúrvonal, és ez egy nagyon aprólékos technika, ez jóval aprólékosabb, mint mondjuk egy festett technika, ezért igazából nem tudom megmondani, mert az a mintától függ, hogy mennyi ideig tart, de van olyan munkám, amit mondjuk 2 hétig készítek. Nagyon szépen köszönöm, hogy hozzánk is eljött, és hogy megmutatta ezeket. Köszönöm. És akkor még egyszer itt van ez a gyönyörű, szép nagy duett logót tartalmazó. Hát mostantól kezdve minden kiesőnek egy ilyet, majd hétfőn adunk. Köszönöm szépen, Csilla, hogy eljött Én is hozzánk. köszönöm.